Sziasztok emberek! Na elértük itt Diakoniéba, hogy itt Hamburgba, hogy regisztrációhoz kötik a mosást, holott minden nap gyerekek ugyanazok az emberek mosnak ki, nem tudom miért kell kimosni minden nap, fogalmam sincs, és a másiknak meg már nem jut arra ideje, vagy nem tudom, hogy mondják ezt magyarul, hogy nem tud kimosni, tehát itt van koszos ruhákba kell járkálnunk, ez már itt az ujjánál elég koszos, ezt ki kellene például már mosni, de nem tudunk, egyszerűen képtelen vagyunk. Akkor a Hince és Kunzba én tegnap összevesztünk a szociállal, meg ott egy másik szlovák fiúval, emberrel, mert hogy ő is akart mosni, én is, de viszont csak 2 mosógép van. Tehát itt meg vagyunk 4000-en Hamburgba, tehát kurvára nem értek itt semmit, hogy mi működik. Tehát most lehet, hogy rájöttek arra, hogy már el akarok már innen menni, mert már fáradt vagyok ettől az egésztől, meg viszketek is. És most 9 év után jöttek rá erre, hogy ilyen blokkot adjanak, vagy hogy mondják ezt. Itt van. Tehát, hogy regisztrációhoz kössék. Egész Európában regisztrációhoz kötik a mosást. Nem tudom, ehhez gyerekek, bazd meg egyetem kell, hogy erre rájön.